köszöntelek benneteket a mai matematika órán, amin az egyenes arányosság és a százalékszámítás témaköréből tartunk egy kis vetélkedőt, utána pedig egy érdekes feladattal fogunk megismerkedni. Az én projektemnek egy lakásfelújítási pályázat volt a témája. Az Én házam címet adtam neki, és a gyerekeknek egy lakásfelújítási pályázathoz kellett mindenféle mellékletet elkészíteni. Először egy jelentkezési lapot töltöttek ki a pályázatra, a jelentkezési lap kitöltése után elvégezték a szobák adatainak a mérését, a mérés után területet számoltak, majd ebből táblázatot készítettek. Ezt követte az interneten való keresgélés. A mai napot kezdtük egy kis rejtvénnyel, aztán folytattuk vetélkedővel, amit csapatokban csináltunk. Aztán átnéztük a pályázati kiírásokat, majd a Popletből összegyűjtöttük ezeket. Az Edu20-t használtuk a projektnek a levezetésére, tehát projekt irányítására. Ezen kívül alkalmaztam a TeamUp nevű programot csoportalakításra. Be kell írni mindenkinek a nevét, aztán egy gombot megnyomunk, és akkor összekeveri a neveket és csapatokat alkot. Tehát mindenki belépett az Edu20-ba, kiválasztotta az Én házam tankört, azon belül a foglalkozásokat. Sikerült? Nagyszerű. És ha sikerült, akkor ott a pályázati kiírást szeretnénk megtekinteni. A kezetekbe is adom, amit ott megtaláltok. Anna, olvasd el hangosan, légy szíves, miről szól? Lakásfelújítási pályázat. A pályázók köre általános iskolai tanulók 3-4 fős csoportjai. A pályázat kiterjed a szoba festésére és a padlószőnyeg felújítására, cseréjére. A pályázathoz kérjük mellékelni a helyiség pontos méretei, a felújítandó helység 3D-s terve, ajánlott Sweet Home 3D programmal. Részletes költségvetési terv, a festendő felület területe, a padlószőnyeg területe, a felújításhoz felhasználandó anyagok felsorolása, az anyagok mennyisége, a beszerzendő mennyiség ára, a munkadíjak várható összege, ajánlat egy vállalkozótól, a költségek összesítése. A pályázat elbírásánál figyelembe vesszük esztétikus látványterv, részletes költségek kimutatása, pontos számítása. Mindenkinek ugyanaz volt a feladata, a szoba adatainak mérése, kiszámolni a festéknek, hogy mennyi kell belőle, mennyiségét, a prezentáció készítés. Tervezzétek ezt meg együtt egy ilyen gondolattérképen, a Poplet nevű programba lépjetek be. Én megosztottam veletek itt egy oldalt, a pályázat megtervezése, ez az oldalnak a címe. Ide lépjetek be, és azt kérem tőletek, hogy gyűjtsük össze ezeket a feladatokat, amit a pályázat elvégzéséhez kell, a pályázat megírásához kell majd elvégeznetek. Mindenki figyeljen közbe a többiekre, hogy ugyanazt a feladatot ne írják be többen, tehát ha valaki már egy feladatot beírt, akkor a többiek ne írják ugyanazt. A projektünket, ha tevékenységekre bontjuk szét, akkor nagyon sokféle tevékenység valósult meg. Rögtön az elején az álmod meg tevékenység, tehát amikor el kellett képzelnie azt a szobát, hogy milyen lesz, ha majd felújítja. Aztán a tervezés volt egy nagyon fontos lépés.
tervezni kellett a költségeket is, számolt ki tevékenység is jelen volt a projekt során. Ezen az órán egyrészt dolgozzunk együtt, segítsük egymást, ez a vetélkedő során, később pedig a gondolattérkép készítésekor a feladatoknak a megtervezése. Tehát, hogyha elolvasták a pályázatot, akkor milyen feladatok várnak rájuk, ezt kellett megtervezniük. Ez lesz az egyik feladat, hogy majd utána néztek ennek az interneten, hogy magánszemélyek részére milyen felújítási pályázatok vannak kiírva. Én tudom, hogy most is több érvényben lévő pályázat van. Mit gondoltok, hogyha ezt a kis feladatot meg szeretnénk oldani? Akkor ezt ti végig tudnátok csinálni? Egy ilyen lakásfelújítási pályázatot? Meg tudnátok írni? Még nem? Na hát ezt fogjuk megtanulni. Ezt fogjuk megtanulni az elkövetkezendő jó néhány órán. Látod, hogy a pályázat kiknek a részére van kiírva? Általános iskolás tanulók 3-4 fős csoportja. Milyen feladatokkal találkoztok itt a lapon? Mit kell csinálni ahhoz, hogy összeálljon egy ilyen pályázat? Mit olvastál ott? A helység pontos mérete. A helység pontos mérete. Tehát akkor mit kell lesz majd csinálnotok otthon? Mit kell majd először csinálni, hogyha ezt végig szeretnénk csinálni? Megmérni egy szoba területét. Megmérni egy szobának a falait, oldalait. Aztán majd persze kell a területe is. Még milyen feladatok vannak itt a pályázatban felsorolva? A festendő területének a kiszámítása. Nagyszerű. Ki kell számolni a lefestendő területet. És még mit olvastunk benne, Petra? A padlószőnyegnek a területe. Azt is ki kell számolni, a padlószőnyeg területét. Tervezni a Sweet Home-ban. Igen, a Sweet Home nevű programban kell tervezni. Az én kedvenc feladatom az volt, amikor a Sweet Home programban lehetett házat tervezni. Én nem a saját szobámat terveztem meg, hanem egy ilyen nappali-szerű szobát terveztem meg. Volt benne tévé, kanapé. A tervezést azért tartom fontosnak, mert a mindennapi életben is ez egy nagyon fontos dolog, hogy tervszerűen csináljunk dolgokat. A hétköznapi tevékenységeinktől, hogy amikor fölkelünk, megtervezzük a napunkat, hogy mit fogunk csinálni. Tehát innentől kezdve tulajdonképpen mindig mindent tervezünk. Matematika órán is nagyon sokat kell tervezni, egy szöveges feladatot megoldani, akkor tudnak pontosan és precízen, hogyha előtte elkészítik a feladat megoldási tervét. Ha van egy jó megoldási terv, akkor már sokkal könnyebb lesz utána a megoldás. Nagyon sokféle EKT-s eszközt próbáltunk ki. Ezekkel az eszközökkel én is nemrég ismerkedtem meg. Novemberben voltam egy e-twinning képzésen, ahol egy kolléganőmtől hallottam például az Edu20-ról. Akkor kezdtem el felfedezni és kezdtem el használni. A többi alkalmazást pedig az iTech képzés során ismertem meg. A képzés után ezeket én magam először kipróbáltam, igyekeztem megismerni, majd a gyerekekkel is megismertettem ezeket az oldalakat. Most nagyon sok időt vett igénybe nekünk mindezeknek a megismerése, de már ezeket megismerve és használva egy újabb projektet már sokkal ügyesebben tudunk majd végigcsinálni. Projektben dolgozni azért jó, mert sok programot használhatunk, meg hogy a barátainkkal is jobban el tudunk szórakozni. Szerintem azért jó projektben dolgozni, mert én szeretek csapatosan dolgozni, meg jó érzés másoknak segíteni, amit nem tudnak. Szerintem azért jó projektben dolgozni, mert sok új dolgot meg is tanulunk, és hogyha valaki nem tud valamit, akkor segíthetünk is neki, és izgalmasabb.